Üdvözlök minden kedves nézőt, ez itt a Super Meat Boy végigjátszásom első része. Következzék a történet. Ez itt Meat Boy. Ez itt Bandage Girl. Igen, Bandage Girl szereti Meat Boy. Meat Boy szereti őt. Ez itt a főgonosz, és őt senki sem szereti. Úgyhogy nagyon gonosz. Nagyon mérges. Ez hogy fog mutatni egy videóba? Igen. És elrabolja Bandage Girl-t. Igen, elrabolja Bandage Girl-t. A játékkal egy nagyon-nagyon picikét játszottam, éppen hogy csak megnéztem, hogy futnak a különböző grafikai beállítások, és egy nagyon picikét játszottam. Gyakoroltam. Erre a játékra nagyon-nagyon sokat vártam. Steam-en megvásárolható 13 euróért, ami egy ilyen játékért egyáltalán nem sok, és úgy gondolom, és hát úgy gondolom, biztos, hogy van, hogy ingyenesen is letölthető. Szerintem biztos rákerestek, akkor biztos találtok torrentes letölthető tartalmat. De most az mi volt? Igen, játék tele van kisebb-nagyobb epic viccekkel, jellemző Binding of Isaac alkotói. Katamari gameplay. Igen, kicsit játszottam, nem sokat. Super Meat Boy. És tölti a pályát. Első pálya. Ez egy ügyességi játék. Ebből figyelj. Igen, ez egy ügyességi játék. Nagyon jó. Szerintem bőven megérte azt a 13 eurót, amit rászántam. Rengeteg pályát tartalmaz. És rengeteg pályát tartalmaz, szóval különféle pályák, error pályák, amiket direkt csináltak, vagy például ilyen fekete lyukak a pályákon, amik ilyen, hogy is mondjam, ilyen régebbi Meat Boy játékhoz vezetnek, amiben belecsöppensz, és csak 3 életed van. Most nem mutatom be azokat, pedig volt már olyan, hogy véletlenül beleestem, de ténylegesen szólva, nagyon-nagyon keveset játszottam a játékkal, esküszöm, pár perccel jött le. Ezt a videót elsőre próbálom, és ez az. Megvan, csak az a gond, hogy mindig elveszi a főgonosz. Igen, itt már bejöttek ezek a halálzónák, azaz, hogyha egy bizonyos tárgyhoz jelen esetben a fűrészhez hozzáérsz, akkor meghalsz. Mi meglepő, ugyebár? És tök vicces, hogy ilyen kis hús csíkot húzol magad után. Ezek pedig itt a leomló kövek. Első hiba. Szóval ezek itt a leomló kövek, amikhez, hogyha hozzáérsz, akkor azonnal elkezdenek lefelé omlani, akár függőlegesen, akár viszintesen vannak. Ezekkel majd a bosszoknál meg fog gyűlni a bajunk. Tényleg esküszöm, hogy alig pár percet játszottam ezzel a játékkal, nagyon-nagyon egyáltalán nem ismerem. Ez a pálya, ez megszivatott. Magam, hogy megszivatott. Igen, megszivatott. Túl korán indulok. Szóval ez a pálya, ez megszivatott, de kegyetlenül. Ez az. De most miért veri meg folyton Bandage Girl-t, hogyha odaérek? Az a főgonosz. Dr. Genya jut róla az eszembe. És ez nem csúnya szó, ez egy régi rajzfilmnek a főgonosza. Második hiba. Harmadik hiba, kiestél anyád. Gyerünk! Istenem, hát ez... Pedig itt nem sokat szoktam hibázni. Mindazt. Jó.
most már kezd egy nagyon-nagyon picikét irritálni. Most átmegyek, vagy nem menjek? Átmerjék menni, vagy nem merjék átmenni? Nem vagyok jó a játékba. Ez mi volt? Ezt hogy csináltam? Melyik bomba? Jó, nem vagyok jó a játékba. Nem vagyok jó a játékba. Tényleg nem vagyok jó a játékba? Kicsit sem. Szóval nem vagyok jó a játékba. És... most miért kellett volna felugranom oda, miért adtak fűrészt? Jó időben voltam, jó helyen. Basszus, majdnem elindultam. Ez az bandage gun. Nem kaptam meg az elminősítést. Ó, mennyi 4 másodperc? Oh, mennyie már az milyen közel volt. Néhány pályán vannak különböző rövidítések. Gyerünk. Ez az. Nem nettál, Istenem. Na jó, ez a pálya, ez nagyon-nagyon alattomos. Ezt előre leszögezem. Ezt nagyon nehezen tudtam végigvinni. Kövi pálya. Jó! Megálltam a szélén a fűrésznek. Mármint annak a kis izéjén. Ez sem lesz ás. Fú, na itt pláne nem. Bár mondjuk újra kezdem, újra számlálódik az idő. Néhány ember, aki ismer, az biztos tudná, hogy mit mondanék ebben a helyzetben, csak nem mondom ki. Egyéb technikai okok miatt. Már lassan 7 perce és néhány másodperce megy a videó. Úgyhogy nem sokára. Úgy hozunk el. Na jó. Ezt nem oldom meg ezt a pályát. Elnézést, kisebb áthidalásokért. De látjátok, hogy megcsináltam a pályát, szóval utolsó előtti pálya, The Test nevezetű pálya. A boss szerintem, hát az nekem igen. Szóval a boss az nekem eléggé nehezen ment. Mondom, hogy néhány pályán még meg fog szivatni. Ez mi volt ez a bug? Ez mi volt? Átmentem a kövön? Na, az nagyon durva. Kajak így. Mentem és átmentem a kövön. Ja, na ez nagyon szivatós. Nagyon szivatós pálya. Igen. Optikai csalódás. Jó, ebben a videóban nem biztos, hogy meg lesz a boss. Bossokat meg külön fogom videózni. Jó, bossokat meg külön fogom videózni. És nem külön videóban, hanem következő rész elején már. Igen, következő rész elején bent lesz. Most miért? De gonosz. Igen, mindig balra húzza kezem. Azt a udepó vagyok. Amúgy rohadtul nem. Epic fail. Na jó van gyerekek, köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, akkor lájkoljátok, írjatok kommenteket, és ajánlom, hogy próbáljátok ki ezt a játékot. Sziasztok! Amint végigvittem ezt a pályát, el is búcsúzok. Ez az. Oké, el is búcsúzok, tehát sziasztok!